Sziasztok, ez itt az Összeraklak. Megépült a betonkeverő mixer, itt Hessel, a kezelőszemélyzet, valamint van jó pár szerszámunk is, úgyhogy szerintem indulhat is a bemutató. Egy nagyon élvezetes projektnek éltem a végére, iszonyatosan élveztem a mixernek az összerakását, de még mielőtt megnéznénk magát a járművet, azelőtt térjünk már ki a 3 minifigurára, ugyanis járt mellé 3 kis figura. Kezdjük a sisak nélküli manusunkkal, ami egy egyszerű barna hajat visel, borostás ábrázata van, hát egy egész szakadtas felső van rajta, ráprintelve. Most ez a két rész, ami itt lelóg, ez nem tudom, hogy egy törölköző lenne esetleg, amivel hűti magát, és akkor annak látszik a vége. Én leginkább erre tudnék tippelni, és van egy átlátszó pohár a kezébe, valamint fekete zsebes nadrág van rajta. Valószínűleg törölköző, mert hátul is végigfut itt a tarkója alatt. Második minifigura pajtink, egy egyszerű, biztonsági sisakot, munkavédelmi sisakot visel, sárga színűt, egész sok minden van ráprintelve a torzójára. Úgy látom, hogy akár ez ilyen ipari alpinista is lehetne, de ugye már ezek itt építészek, ugyanis mindenfajta biztonsági hevederek vannak ide szépen rányomtatva a felső testére. Tök jó színű egyébként, ugyanaz a kékes, sötétkékes, mint az első fickónak, és a kezébe egy walkie-talkie-t visel, és a nadrágján is végigfutnak ilyen biztonsági rögzítő hevederek, úgyhogy valószínűleg ő magasban szokott dolgozni. És neki is egy icike-picike kis bajusza van, valamint egy kis szakálrész a szája alatt. Egész morci az arckifejezése. Hát egyébként az első figurának is valaminek nagyon nem örülnek. Harmadik munkásunk szintén sárga munkavédelmi sisakot visel, aminek az elején van egy picike lámparész. Ő egy karbantartó lehet, vagy gépész, egy kantáros nadrág van rajta, szépen szerszámok is vannak ráprintelve rá, ez tökre tetszik nekem, de a kezébe is helyezhetünk. Én is raktam bele például csavarhúzót, és a kantáros felső alatt egy ilyen világos barnás színű ruházata van még. És a 3 minifigura mellé még kaptunk egyéb szerszámokat, van itt olajos kanna, kis kalapács, fúró, és még egyebek, tehát nyugodtan lehet a kezükbe cserélgetni ezeket a kis kiegészítőket is. Nekem ez nagyon tetszik, hozzáad azért a készletnek az értékéhez. És akkor jöjjön maga a fő attrakció, a mixerkocsi, ami 40 centi hosszú, 12 centi széles és 20 centi magas, szerintem egy tök kellemes méret. Nagyrészt technikelemekből épül fel, de azért itt a vezetőfülke, valamint ugye maga a mixer, ott tartalmaz egyéb brikkeket is. Nagyon részletes, sok kis apróság van rajta, ami tényleg jellemző a mixerkocsikra, úgyhogy én nagyon elégedett vagyok vele. Szerintem kezdjük a vezetőfülkétől megnézését, csak egy icipicit macerás megfogni, ugyanis vannak olyan részek, amik szeretnek egy picit elmozogni rajta, úgyhogy óvatosan fogdosom. A vezetőfülke elején találunk ilyen fekete, mint a radiátoroknak az oldala, nem tudom máshoz hasonlítani, egy ilyen borítórészt, ez szerintem tök jól néz ki, két oldalán matricázva van, az alsó lökhárító résznél láthatjuk ezt a vörös-fehér elemekből felépülő figyelmeztető csíkot, ezt nem tudom igazából, hogy mire szolgál, van egy mixer felirat, itt vannak szépen a fényszórók, lámpák, közöttük itt van a hűtőrács, amit én nagyon-nagyon sajnálok, hogy nincs szélvédője. Ezt ezekből a készletekből előszeretettel kiadják, nem tudom miért, ez még egy jó kis extra lehetne. Két oldalt van visszapillantó tükör, amit tudunk forgatni 180 fokba, tök simán, ez is egy tök jó extra, és kinyithatók az ajtajai. Van itt egy ilyen, kilincszerű szerkezet, el lehet fordítani, és akkor egész könnyen ki is nyílik az ajtaja. Mindkét oldalon működik, és akkor betekintést nyerhetünk a
vezetőfülkébe, ami az egyik legkevésbé kidolgozottabb része a készletnek, ugyanis egy kormány kapott helyet benne, van 2 ülés, és igazából a műszerfalnak semmilyen egyéb eleme nincsen kidolgozva, valamint a padló se, váltó sincs benne. És akkor szépen becsukjuk az ajtót, ezt pedig így vissza lehet fordítani, és akkor már is nem nyílik ki. Szerintem a vezetőfülkének a teteje is tök jó meg van oldva ezekkel az ívelt elemekkel, amiket ha nagyon akarunk egyébként így fel is lehet nyitogatni, és akkor láthatjuk, hogy rejlik benne egy kis fogaskerekes mechanika, ami itt ehhez a kis karhoz csatlakozik, és hoppá! Na, ilyet még nem csinált korábban. Szóval ez a karhoz csatlakozik, és ezzel a karral lehet az első 4 kereket mozgatni, mint látjátok. Szerintem ez tök jó meg van csinálva, kényelmesen hozzá lehet férni, ugye nem a kormánnyal kell irányítani. 2 oldalán a pilótafülkének egy ilyen fekete elemekből álló rész fut le, ami mindkét oldalon egy szürke, sárvédő-szerű részbe végződik. Hát ebből sok lett a rész ebbe a mondatba, mindegy. Az oldalán még helyet kaptak különféle világítótestek, ugye ezek is ilyen figyelmeztető fényként funkcionálnak, és a pilótafülke mögött felül találunk egy víztartályt, ez tök jól néz ki, szürke kerekelemekből kellett összerakni. Szerintem ez nagyon jól mutat. Ugye minden betonkeverőn van víztartály, amiben vizet hordoz magával, és tök jól meg van csinálva, hogy indul ki a víztartálytól egy egész csővezeték, idáig van egy, innen indul még egy, szépen ide középen, átfut a tank alatt, a mixer tank alatt, és a másik oldalon fejeződik be, olyan, mintha egy slag lenne a végén, itt fel van szépen pattintva a hátuljára a járgánynak. Az oldalán még vannak ilyen fehér keretes elemek, alatta, mögötte ilyen tartályszerűek, csövek, mindkét oldalon különbözik, úgyhogy tök jó, hogy nem egyforma a 2 oldal, nem volt olyan monoton összeépítésileg se. És itt helyezkedik el középen a legfőbb attrakció, ugye maga a keverő rész, a mixer rész, ami iszonyat menő. 4 nagy elemből áll össze a közepe, a középen kellett több kicsiből megcsinálni ezt a szürke részt, valamint ugye a 2 végén a csatlakozásokat. Ide kellett egy szintén elég komplex fogaskerekes mechanizmust megépíteni, ami hozzá csatlakozik egy másik mechanizmushoz, ami végigfut itt hátul le egészen a hátsó kerekekig, ugyanis a hátsó 4 kerék működteti konkrétan a mixert. Tehát, hogyha toljuk, akkor ahogy a valóságban. Tehát, hogyha toljuk, akkor ahogy a valóságban is, forog szépen a mixer rész. Ugye, hogyha egy betonkeverőt láttok az úton menni, annak is forog folyamatosan ez a mixer része, ugyanis pont az a lényege ezeknek a járműveknek, hogy a képlékeny, kész betont, ezt ugyanilyen képlékeny állapotba szállítsa a helyszínre, ahol fel akarják használni. Ugye ezekben a mixerekben van egy ilyen forgó lapátszerű rész, ami menet közben folyamatosan képlékenyen tartja a betont, hogy ne szilárduljon meg. Most ennek a belsejében nincs semmi ilyen, viszont hallhattok egy kis zörgést, ezt 10 pici, ilyen egybütykös pötty elem okozza, ugyanis 10 ilyen elemet bele kellett dobni. Ez egy tök jó bónusz, így igazából olyan, mint hogyha működne és valóban zörögne menet közben. Nagyon-nagyon jól működik, látjátok, szépen forog, úgyhogy ezzel én tökre elégedett vagyok, és a 2 oldalán van egy Construction feliratú matrica is. Még egyébként itt 2 oldalon és 2 vékony, fehér-vörös mintázatú matrica fut végig. Ha jól tudom, ez egy ilyen figyelmeztetés, hogy nem ásszon fel oda senki. A kerekek egyébként, ha már kitértem rájuk, masszívak, rücskös felületűek, tehát nem csúsznak olyan könnyen, de nagyon szépen forognak. Elérkeztünk a hátsó részhez, ahol már, mint mondtam, van egy elég komplex, függőlegesen végigfutó fogaskerékmechanizmus, és ez tök jól működik. És itt hátul van még egy ilyen kezelő rész, amit egy picit lehet mozgatni, de ugye ezt vízszintesen kell beállítani. 2 oldalán
létrák vezetnek fel. Ezek is tök jól néznek ki, nagyon tetszenek. Ugye a kezelő személyzet ide fel tud jönni, és akkor, hogyha jól tudom, akkor innen is tudja irányítani magának a tanknak a pozícióját, vagyis változtatni. Az egész alatt elhelyezkedik egy kis csőrszerű csúszdarész, ugye ezen engedik ki a betont, ez a valóságban ugye meghosszabbítható, 180 fokban forgatható, egyébként itt is, ugyanis van ezen az oldalán egy kis elem, egy kis kinyúló elemrész, szürke a vége, és hogyha ezt forgatom, akkor láthatjátok, hogy forog az a csőrszerű elem is, úgyhogy ez is egy tök jó extra. Még itt ez alatt az emelvény alatt, meg a csőrszerű rész alatt még vannak kisebb részletek, vörös-fehér elemekből, ez is ilyen váz szerkezet lehet itt, nem tudom pontosan, hogy mire szolgál, lehet, hogy ez ilyen ütközésgátló lehet, és akkor a két oldalán meg a hátsó világításnak az elemeit láthatjuk. Ha kellene negatívumot felsorolnom a készlethez, akkor a pilótafülke kissé kidolgozatlanságát említeném meg, ugye a szélvédő hiányát magának a pilótafülke belsejének, az egyszerűségét, valamint van egy elem, ami a hátsó csúszdarész mozgatásáért felel. Mint mondtam, ugye itt van ez a végfutó elem, amit lehet forgatni, és egy kis B-színű fogaskerékkel fejeződik be, ami hozzá csatlakozik egy másik fogaskerékhez, ami ugye forgatja. És ez a B-színű fogaskerék, ez nagyon-nagyon lazán illeszkedik rá erre a hosszú, kinyúló elemsorra, és amikor forgatom, akkor hajlamos, tessék, meg is történt, le is huppant róla. Ennyi kell igazából neki, és már is vissza kell igazgatni. Szerencsére egész könnyen elérhető és vissza lehet helyezni. Mondjuk mivel nekem nem fér be az ujjam, én ezt úgy szoktam csinálni, hogy valamilyen lapos eszközzel, például ollóval nyomom vissza rá, és akkor utána már működik, mintha mi sem történt volna. Én még egyszer köszönöm jó barátomnak, Balogh Gábornak, hogy elküldte ezt a készletet összerakásra, bemutatásra. Hát egyszer majd szét kell szednem és vissza kell küldenem neki, de az még nem most lesz, még egy ideig gyönyörködöm benne, mert nagyon tetszik. Ez az egész fekete-sárga színvilág is szerintem tök jól mutat. Hát remélem, hogy semmit nem hagytam ki ezzel kapcsolatban, hogyha mégis, akkor majd felhívjátok rá a figyelmemet. Írjátok már meg kommentben, légy szíves, hogy nektek hogy tetszett ez a készlet, hogy tetszenek egyébként a technik, bemutatók, legyen-e több ilyen a csatornán, és még a készlettel kapcsolatban annyit elmondanék, hogy 2019-ben jelent meg, még jó pár shopban azért kapható, a Sembo hivatalos webshopjában, a Moltking webshopban, olyan $65-66 körül láttam, tehát ez azt jelenti, hogy 20 000 forint körül van, körülbelül 20-21 000 forint. Hát 1143 darabos készlet, elég sok mechanika van benne, tök jól működnek, egész komplex, úgyhogy szerintem ennyiért teljesen megéri. Köszönöm, hogy velem tartottatok, ha tetszett a videó, akkor légy iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot, tényleg kommenteljetek, írjátok meg a véleményeteket, meglátásaitokat, és hamarosan érkezem a következő projekttel, ami egy iszonyat brutál projekt lesz, ez lesz az eddigi legnagyobb készlet, amit összerakok majd. Úgyhogy érdemes szerintem a továbbiakban is követni a csatornát. De hát jó, hogy ezt mondom, hiszen az én csatornám. De remélem, hogy ti is így gondoljátok. Szóval mindenki vigyázzon magára, további szép napot nektek, sziasztok!